szeretem azt, amit csinálok, és ez csak akkor működik jól, hogyha teljes odaadással csinálod. Hogyha úgy állsz hozzá, hogy eldolgozgatok a szalomba, akkor nem fogod tudni és hátulésre csinálni, akkor csak azért csinálod, hogy eltöltsd a napodat. Hát véletlenek sorozata lett az, hogy műkörmös lettem, ugyanis asztalosként dolgoztam, és egy barátom, aki férfiként műkörmös volt, és az akkori páromnak a körmét is ő készítette. Ővele én azért szoros kapcsolatban voltam, és közben meg láttam, hogy a barátom az meg szanaszét dolgozza magát körmösként, mivel rajzolni szerettem, az aprólékos munkát szerettem, így gondoltam, hogy akár ezt is megpróbálhatom. És így akkor elvégeztem a körmösiskolát is, és körmös lettem. Tehát így nem gondolkodtam ezen túl sokat. Általában úgy vagyok vele, hogy ha valamiről érzem, hogy az jó lehet, akkor hallgatok a megérzéseimre, és követem azokat. És ideig életemben ezek mindig be is jöttek. Talán azért van különbség a nők és a férfiak között ebben a szakmában, mert a nők alapból ezt a szakmát így választják a nagy kalapból, ugyanis ez egy női szakma. Férfiak közül már ezt egy kisebb réteg választja, mert hogy ez nem egy férfias szakma, meg is kaptam már sokszor, és a férfiak között is szerintem két kategória választja ezt. Az egyik az, aki hát csak azért, hogy a csajok közelébe legyen, a másik része, amelyikben én sorolom magam, az meg inkább az alkotás és az emberekkel való kapcsolat miatt választja ezt, plusz amiatt, hogy kiélhet egy esetleges művészi hajlamát, ami benne rejtőzik. Örömkészítésben az a szép, hogy sokszor bármit csinálhat az ember, és olyan dolgokat engedek meg magamnak, amit egyébként normál esetben egy átlag szalomban, ahogy kérdezted, egy ilyen bemegyünk és körmöt csinálunk típusú szakember nem biztos, hogy megenged magának. Szerencsére vannak ilyen vendégeim, akik szabad kezet adnak, és azokból szoktak nagyon érdekes és látványos dolgok születni. Nyilván ez, nekem is ez a legszebb része, hogy az ember alkothat olyat, amit mindenki megcsodál, de ő nem merné hordani, viszont eltér a szokványostól, és egyedit tesz le az ember az asztalra. Tehát én mindig azt mondom ebbe, hogy ebbe az a szép, hogy ez biztos nem fog szembe köszönni veled a 4-es 6-oson. Azt figyeltem meg, hogy a nők, így a vendégek, így egy férfi szolgáltatóban szerintem jobban megbíznak, mint egy nőibe. És már csak azért is elmondanak sok mindent, mert azt gondolják, hogy én férfi kép, egy teljesen más szemszöget fogok nekik visszamondani, mint egy női szolgáltató. Tehát egy nőtől nem tud olyan dolgot megbeszélni, mert két női agy fogja összeütköztetni az érveit, mint egy nő és egy férfi, mert így egy kicsit átkérdez a másik oldalba, és esetleg egy kicsit másféle tanácsot tudok adni. Sokan félnek ettől, tehát azért nagyon sok olyan vendégjelölt van, aki fél ettől, hogy mi lesz, hogyha egy férfival kell leülni, beszélgetni. Aztán utána rájönnek, hogy ettől egyáltalán nem kell félni, és utána meg örömmel és dalolva járnak hozzá. Hát nem vállalok férfi manikűrt, úgyhogy erről kimondottan nem tudok beszélni, mert azt gondolom, hogy elég vicces lenne az, hogy egy körmös aztán egy-két borostás emberül egymással szembe is reszelgetik egymás körmét. Teljesen jogos az, hogy a férfik is járjanak manikűröztetni, ugyanis a nők állítólag a kezeket is igen fontosnak tartják, hogy az ápolt legyen, mert hát nyilván avval fognak hozzájuk érni, és nem mindegy, hogy néz ki ez a kéz.